Sziasztok! Egy rendhagyó videóval készültünk most nektek, itt vagyunk a World Mallban, a Zafir teremnél. Gyertek velem, és megmutatom nektek, hogy milyen nálunk egy kulturális esemény. Itt vagyunk Koltai művész úr estjén. Az előadása után most egy 5 fogásos borvacsorával készültünk az itt jelenlévő vendégeknek. Gyertek velem, lessünk be a konyhába, mi készül. Az előételek már elkészültek, most szolgálják fel őket, de tartsatok velünk, mert nem sokára fogjuk folytatni a többi finomsággal. A hideg előételek után most készülnek a meleg előételek. Most következnek a főételek, amik gyönyörűen vannak tálalva. Nézzétek! Hölgyeim és uraim, következzenek az édes pillanatok! Véget ért a rendezvényünk, köszönjük szépen, hogy ennyien ellátogattatok hozzánk, és részesei voltatok ennek a csodálatos eseménynek és a mennyei gasztronómiai élménynek. De átadnám a szót az igazán hiteles séfek séfjének, Pikács Árpádnak. Nagyon szépen köszönöm. A vacsorának a felépítése egy gasztrokaland volt. Körbeutaztuk a világot, a világ ízeit tettük tányérra. Finom ízektől, lágy ízektől elmentünk az erős ízekig, desszerttel koronáztuk az egészet. Egy kicsit olyan érzés volt, mint az egész világot bejártuk volna összvisz 2 óra alatt. Gyertek el legközelebb ti is! Ne felejtsétek el, ha ti is szeretnétek ilyen hasonló rendezvényt megszervezni, vagy lebonyolítani, akkor csekkoljátok a World Mall weboldalát. Rendezvényre fel!